Mai nap Isten egy olyan üzenetet helyezett a szívemre, Today the Lord has laid a message upon my heart, amely a 2012-es évről is szól, that has to do with the past year of 2012 és a 2013-asról is. and also the year 2013. A Királyok első könyvében a 19. versből szeretnék felolvasni. I would like to read scripture from the book of 1 Kings, chapter 19. És itt Illésről van szó, This is a story about Elijah 9. verstől. from verse 9. Illés itt bement egy barlangba, és ott töltötte az éjszakát. Then he came there to a cave and lodged there. Ez az üzenet azoknak szól, akik úgy tekintenek vissza 2012-es évre, hogy mintha barlangba töltötted volna, mintha éjszaka lett volna körülötted. This really is a message for those who feel about the year 2012 as if they had spent it in a cave, as if they were spending a night in a cave. Tehát nem azoknak szól, akik úgy tudnak visszanézni a 2012-es évre, hogy minden nagyszerű volt, minden tökéletes volt. This message may not speak to those who feel like everything was wonderful and great. Úgyhogy aki így érzi, az nyugodtan bedughatja a fülét. So if that's how you feel free to plug your ears. Van, aki be is nyugta. Some already have. Hanem azoknak szól, akiknek voltak nehézségeik. This is a message for those who have had difficulties, Nyomorúságuk, troubles, problémáik, problems. el akartál bújni talán, Maybe you felt like you wanted to hide, ki akartál talán menekülni a világból. or you wanted to run from the world. Illés itt egy barlangba ment be. Elijah entered a cave. Nem volt hova mennie. He had no other place to go. A barlang az egy hűvös, hideg hely, The cave is a cold place. kényelmetlen, It is uncomfortable. és Illés most ide ment be, And this is where Elijah went in, elmenekülve a világtól. trying to escape from the world. És az éjszakát ott töltötte. And he spent the night there. Éjszaka sötétség volt. At night there is Nem darkness. tudom, hogy nézel vissza erre az elmúlt évre. I don't know how you feel when you look back upon this past year. Lehet legszívesebben te is berohantál volna egy barlangba. Maybe you felt like you wanted to run and hide in a cave. Vagy éppen most érzed úgy, hogy de jó lenne elbújni ebben a világban. Or maybe right now you feel like it would be so wonderful to go and hide somewhere. Lehet, hogy úgy érezted, hogy sötétség van körülötted. Maybe you have felt like there is darkness all around you. Hogy éjszaka van. That it is night. És kilátástalanság vett körül. And that there is despair around you. Talán nem volt hova menned. Maybe you had no place to go to. Nem volt olyan ember, akihez oda tudtál volna menni. Maybe you had no one to turn to. Nem tudtál senkivel leülni, kiönteni azt, ami a szívedet nyomja. Maybe there was no one you could have sat down with and poured out your heart to them. Lehet, hogy a 2012-es év egy barlang volt számodra. Maybe the year 2012 was like a cave to you. És akkor megszólalt az Úr. And then the word of the Lord came. Mit csinálsz itt, Illés? What are you doing here, Elijah? Ma este az Úr megszólal, The Lord is speaking tonight. és megkérdezi tőled. And He's asking you, Mit csinálsz? what are you doing? Mit csináltál 2012-ben? What have you done in 2012? Illést megkérdezte az Úr. Elijah was asked by the Lord. És ő így felelt. And this is what he said. Nagyon buzgolódtam az Úrért, a seregek Istenéért. I have been very zealous for the Lord, the God of hosts. El tudod ezt mondani? Are you able to say that? 2012-ben nagyon buzgolódtam az Úrért. I have been very zealous for the Lord in the year 2012. Tettél valamit az Úrért? Have you done something for Him? Buzgolkodtál érte? Have you been zealous for Him? Ugye buzog, mint a forrás, felbuzog és tör előre, töri az utat maga előtt, és megállíthatatlanul megy előre. This word, at least in Hungarian, speaks about a spring that comes forth and it bursts forth and there's nothing that can stop it. Buzgolgodtál így érte? Is that how you have been about the business of the Lord? Megállíthatatlanul. Were you unstoppable? És ment előre az út, készítetted az Úr útját. Going forward and preparing the way of the Lord? Illés ezt tette. This is what Elijah has been doing. Buzgolkodtam az Úrért, ezt mondta. I have been zealous for the Lord. This is what he said. Mert Izrael fiai elhagyták szövetségedet, lerombolták oltáraidat, profétáidat, meg fegyverrel ölték meg.
For the sons of Israel have forsaken your covenant, torn down your altars, and killed your prophets with the sword. Milyen emberek vesznek körül téged? What kind of people are there around you? Az iskolában, munkahelyen, egyetemen, At the school, at your workplace, at the university, odahaza, a családban. or at home in the family. Hogy érzed? Lerombolták az Úr oltárát? How do you feel? Has the altar of the Lord been torn down? Gúnytűznek az Úrból körülötted az emberek? Are people mocking and despising the Lord? És Illés azt mondja, hogy ezért én nagyon buzgolkodtam az Úrért. And Elijah said, this is why I've been very zealous for the Lord. És aztán így folytatja. And then he goes on and says, Egyedül én maradtam meg, de az én életemet is el akarják venni. and I alone am left, and they seek my life to take it away. És ez már egy kicsit nyafogás volt. And this sounds like whining, doesn't it? Uram, én mindent megtettem érted. Lord, I have done everything. Buzgolkodtam érted. I have been zealous for you. És magyarul azt mondja, hogy semmi értelme nem volt, egyedül maradtam meg. And he's really saying there was no point because I alone am left. Uram, vesztésre áll az ügyed. Lord, your cause is losing. Nincs senki, aki melletted áll, egyedül én maradtam meg, de engem is halálra keresnek. There's no one by your side. I alone am left, and even my life, they are seeking for it. És ilyenkor beindul az önsajnálkozás. And that's when we start having a pity party. És úgy tekintünk vissza 2012-es évre, hogy ó, szegény én. We look back on the year 2012 and say, poor me. Pedig én jót akartam. And I meant so well. Pedig én annyi mindent tettem. And I tried so hard. Uram, látod, hogy mennyi mindent tettem? Lord, do you see how much I have done for you? És mi van most? And now, what of it? És mi történt? Mibe kerültem? What has happened? What situation am I? Itt vagyok egyedül egy barlangba. Here I am alone in this cave. Semmi értelme az életemnek. There's no sense to my life, no purpose to my life, Semmi értelme a munkámnak. and no meaning to my work. Uram, annyi embernek bizonyságot tettem 2012-ben. Lord, I have testified to so many people in És 2012. hányan tértek meg ezek közül? And how many have become Christians? És szólt az Úr, jöjj ki, And the Lord spoke to him and said, go forth or come out. mert ki kell jönnöd a barlangból. You have to come out of the cave. Nem szabad ott maradnod. You cannot stay there. A barlang nem a te helyed. The cave is not meant for you. 2012-ben barlangba töltötted az életed, akkor gyere ki. If you have spent your life or the year 2012 of your life in a cave, you need to come out. Nem ez a helyed. This is not your place. És állj a hegyre az Úr színe elé. And stand on the mountain before the Lord. Gyere fel a hegyre. Come up on the mountain. Az Úr jelenlétébe. To the presence of the Lord. Mert az Úr beszélni akar veled. Because the Lord wants to speak to you. Az Úr ott a hegyen akar látni téged. The Lord wants to see you up on the mountain. Az ő jelenlétébe. In His presence. Hát fontos vagy neki. Because you are important for Him. A gyengeségeiddel együtt. Along with your weaknesses. És aztán az Úr elvonult, nagy és erős szél szakadta a hegyeket, letördelte a sziklákat az Úr előtt, de az Úr nem volt ott a szélben. A szél után földrengés következett, de az Úr nem volt ott a földrengésben. A földrengés után tűz támadt, de az Úr nem volt ott a tűzben. A tűz után halk és szelíd hang hallatszott. And the Lord was passing by, and a great and strong wind was rending the mountains and breaking in pieces the rocks before the Lord, but the Lord was not in the wind. And after the wind, an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. And after the earthquake, a fire, but the Lord was not in the fire. And after the fire, a sound of gentle blowing. Uram, úgy szeretném hallani a te hangodat. Lord, I so want to hear your voice. Ha Isten megjelenne előttem, én azonnal hinnék benne. If only God appeared to me right now, I would immediately believe in Ha Him. tényleg szólna hozzám, én átadnám az életemet neki. If He really spoke to me right now, I would surrender my life. Hány ember mondja ezt? How many people say that? És hallunk hangokat ezen a világon. And we hear all kinds of voices. Nagyon erős hangokat hallasz. Strong voices. Illés is hallott hangokat. Elijah heard voices. Nagyon erős hangokat hallott. Very strong sounds. És közben kereste az Úr hangját. And he was seeking for the voice of the Lord. Hány ember keresi az Úr hangját ezen a világon? How many people in this world are seeking Keresed the az voice Úr of the Lord? hangját. They Próbálod want to hear meghallani. it. They're trying to Melyik a te hangod, Uram? Which one is your voice, Lord? Melyik vallás a helyes? Which religion is Melyik Isten az igaz Isten? Which God is the true one? Hát annyi vallás van, mindenki mondja a magáét. There's so many religions. They all keep telling their own thing. Uram, hol a te hangod? Lord, which one is your voice? És eljött, és
És nem volt az Úr ott ezekben az erős hangokban. And these manifestations came and the Lord was not in them. És megérkezett a szelíd hang. And then the still small voice. Vasárnap egy fiatalember bizonyságot tett a gyülekezetünkben. Now Sunday a young man gave a testimony in our church. Most ért meg szombaton. He gave his life to Jesus on Saturday. Zsidó ember. He's a Jewish man. Borzalmas harca volt. He had a terrible struggle. Nem. Láttam rajta, hogy tudja, hogy a szívemé, hogy Jézus az út, az élet és az igazság, de nem bírta átadni az életét Jézusnak. I could see that he was convinced in his heart that Jesus was the way, the truth and the life, but he could not surrender his life. És most elmondta őszintén, hogy a zsidó büszkesége tartotta vissza. And now he told us honestly that it was his Jewish pride that held him back. Mert hát ő zsidó, neki van egy hagyománya, van egy múltja. Because he is Jewish, he has his tradition, his past. És ez a múlt kizárja Jézust. And this past excludes Jesus. Kik vagyunk mi, hogy mi Jézust hirdetjük neki? Who are we to proclaim Jesus to És ez him? egy iszonyú harc volt, mert a szívemé meg érezte, hogy ez az igazság. And this was a terrible struggle for him because deep down in his heart he could feel that this was the truth. És az elméje meg hadakozott a szívével. Az elméje azt diktálta neki, hogy neked zsidónak kell maradnod, neked nem szabad elfogadni Jézust. And his mind was fighting his heart and kept telling his heart, no, you're a Jewish man, you cannot accept Jesus. És szombaton megadta magát Jézusnak. And then Saturday he finally surrendered. És fantasztikus látni a változást az életében, hogy máshogy beszél most már. And it is amazing to see the huge change in his life. Valaki beszélt vele, azelőtt már feladta. Azt mondja, hogy én már nem fog ez az ember megtérni. Somebody had talked to him before many times, and then he finally said, I give up. This man is not going to come to Jesus. De Istennél nincs lehetetlen. But with God, all things are possible. A tűz után halk és szelíd hang hallatszott. After the fire, a still small voice came. És a szíved mélyén ott nagyon is jól érzed, hogy melyik az Isten hangja. And deep down in your heart, you can really sense which one is the voice of the Lord. Meghallod az ő hangját, ne keményítsd meg a te szívedet. And when you hear his voice, do not harden your heart. És jött a szelíd hang, és ő is ezt meghallotta, parástjával eltakarta az arcát, mert tudta, hogy ez az Isten hangja. And a still small voice came, and when Elijah heard it, he wrapped his face in his mantle, because he knew this was the voice of the Lord. És akkor ez a hang így szólt hozzám, mit csinálsz itt? És megint megkérdezte az Úr. And the voice came to him and said, what are you doing here, Elijah? God asked him again. Nagyon buzgolgodtam az Úrért. Egyedül én maradtam, mert az én életemet is el akarják venni. And then he said, I've been very zealous for the Lord, the God of hosts, and I alone am left, and they seek my life to take it away. Ugyanazt elmondta megint. He said the same thing over Nem again. volt változás benne. There has been no change. És sokszor oda megyünk Istenhez és siránkozunk. Many times we come to the Lord whining. Hát Uram, mennyi mindenen mentem át a 2012-es évbe. And complaining, Lord, I have been through so many things in this past year. Most se értem, hogy mi történt, miért történt mindez. I still don't understand why all these things happened to me. És mi lesz velem? And what's going to be? Mi lesz velem 2013-ban? What's going to happen to me in 2013? Sokszor beszélünk arról, hogy az Úr lehajol hozzánk. Many times we talk about the Lord stooping down to, reaching down to us, and that is true. És most Illés itt siránkozott, az Úr lehajolt, és ó, te szegény, jaj, elkezdett sajnálkozni. And when Elijah began to whine, the Lord reached out to him and began to pity him, right? Próbáltál kifejezni, hogy mennyire együtt érez vele? Did he try to express his sympathy? Nagyon érdekesen válaszolt az Úr. It's a very interesting answer. Ekkor azt mondta neki az Úr. The Lord said to him, Kelj ismét az útra, a pusztán át Damaszkuszba, és amikor odaérsz, kent fel házáját Arám királyává. Azután Jéhud, Nimsi fiát kent fel Izrael királyává. Elizeust, az Ábel meholai Sáfán fiát pedig kent fel prófétává a magad helyébe. Go, return on your way to the wilderness of Damascus, and when you have arrived, you shall anoint Hazael king over Aram, and Jehu the son of Nimshi you shall anoint king over Israel, and Elisha the son of Shaphat of Abel-Meholah you shall anoint as prophet in your place. Hát az Úr tud kezdeni valamit egy siránkozó, nyafogó emberrel. So is the Lord able to do something with a whining, pouting person? Teljesen összeomlott, magába roskadt, Someone who's in despair? aki bujdokolt, Who's hiding? aki talán már mindent feladott. Who may have given up? Lehet, hogy 2012-ben
úgy érezted, hogy feladod a dolgokat. Maybe in 2012 you felt like you're ready to give up. De az Úr mégis használni akar téged. And yet the Lord wants to use you. És ez az üzenet 2013-ra. And this is the message for you for 2013. Hogy kelj fel, get up, gyere ki a barlangból, come out of the cave, mert feladatod van. because you have a task to do. Hagyd abba a siránkozást, Stop whining, hagyd abba a sebei nyalogatását, stop licking your wounds, emeld fel a te tekintetedet, lift up your eyes, mert ott az Úr because the Lord is there. szól hozzád, He is speaking to you. és azt mondja, hogy felkellek téged 2013-ra, And He's saying, I am anointing you for 2013. és te magad fogsz másokat felkenni. And you yourself will anoint other people. És Illésnek fel kellett kelnie, és mennie kellett felkenni egy csomó embert a feladatra, amire Isten elhívta. Elijah had to get up and go and anoint several people for the task that God had called them to do. 2013 az Úr fel akar téged állítani, And in 2013, the Lord wants you to stand up. fel akar kenni téged, He wants to anoint you, erővel és hatalommal, power and authority, és azért, hogy te magad menjél és kenjél fel másokat. in order that you might go and anoint others. Menjél és ragadj ki másokat a kárhozatból. That you go and reach out to others and save them from condemnation. És menj és hirdesd nekik az Isten akaratát. Go and preach to them the will of God. Állíts szolgálatba embereket. And get others to start doing ministry. És aztán Isten csendben itt elárulja a 18-as versben, hogy de meghagyok Izraelben 7000 embert, minden térdet, amely nem hajolt meg a Baál előtt, és minden száját, amely nem csókolta meg azt. Tehát Illés nem volt egyedül. And then quietly the Lord remarks in verse 18, Yet I will leave 7,000 in Israel, all the knees that have not bowed to Baal, and every mouth that has not kissed him. So Elijah was really not alone. Sokszor sokkal sötétebben látjuk a helyzetünket, mint amilyen valójában. Many times we look at our situation and we see it much darker than it really is. Isten viszont teljesen máshogy látja. But God looks at it quite differently. És a legcsodálatosabb megnyugodni az ő akaratában. And the most wonderful thing to do is to rest in His will. Elfogadni az ő akaratát. To accept His will. Tudom, én más látok. Lord, it is different from what I see. Én más tapasztaltam meg. It is different from what I have experienced. Tehát bölcsebb vagy, én elfogadom azt, amit te mondasz. But you are wiser, and I will accept what you say. És ez a gyermeki hit az, ami előre visz bennünket. This childlike faith is what can help us go ahead. Ha úgy megyünk oda az Úrhoz, mint a kisgyermek az apjához vagy anyjához. If we come to the Lord as little children to their father or mother. Ha úgy tudsz oda menni az Úrhoz, hogy Uram, nem értem, If we come to the Lord saying, Lord, I do not understand. de mivel te mondod, ezért megteszem. But because you have said it, I will do it. Nem tartom magam alkalmasnak erre, I do not consider myself qualified. de te mégis szóltál nekem, But you have called me. és én megyek és megteszem. And I will go and do it. Nagyon könnyű ebből a történetből kihozni azt, hogy Illés az mennyire maga alatt volt, meg összevetjük az ő élettörténetét, hogy milyen mélységekbe ment Illés. If you look at this story, it is very easy for us to focus on the depression that Elijah was going through and how he was despairing. Talán oda is el lehet jutni, hogy magunkban lenézzük Illésnek, én azért sokkal különb vagyok, én azért ilyen mélyre nem süllyedtem az életemben. We might even despise Elijah and say, well, I am much better than him because I have never been that low. Én azért az életemet még nem akartam feladni. I have never been at a point where I wanted to give up my own life. És mégis Illés volt az, aki nem halt meg, mert Isten tüzes szekerekkel felvitte a mennybe, elragadta őt. And yet it was Elijah who never saw death because God sent a chariot of fire to take him up to heaven. Egy hatalmas embere volt az Úrnak. He was a great man of God. Aki gyenge volt, amikor gyenge volt. Who was weak when he was weak. De Isten tudta használni őt. But God was able to use him. És hogyha valaki ma este gyengének érzi magát, So if any of you feel weak today, akkor tudd meg, hogy az Úr használni tud téged. I want you to know that God can still use you. És használni akar téged He wants to 2013-ban. use you in 2013. Te az ő gyermeke vagy, You are his child. kelj fel, So get up, gyere ki a barlangból, come out of that cave, mert feladatod van. because you have a task to do. Menj és kenj fel embereket 2013-ban. Go and anoint people in 2013. És Illés ezt meg tudta tenni, And Elijah was able to do that. még a saját utódját is ki kellett jelölnie, He even had to appoint his own successor, mert véget ért a szolgálata. because this was the end of his ministry. Mindannyiunknak véget ér a szolgálatunk, feladatunk egyszer. Our ministry, our task will end one day. Neked is véget ér majd. Yours will end too.
Lehet, hogy csak ideiglenesen vagy egy feladatba, egy szolgálatban. Or maybe you are set to do a task or a ministry for a certain period of time. De gondoskodj arról, hogy legyen helyettesed. You need to make sure there will be someone to Legyen, aki folytatja. that there will be someone to carry on the work. Amikor te már nem tudod elvégezni. When you are no longer able to do that. Amen. Amen. Amen.